Odalökött költészet. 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 Slam Poetry Veszprém. És ez az első ilyen megmérettetésem. A hétköznap, ahogy egyre emészt, közszóvá lesz betűmön a penész. Mint mókuskerék, úgy forog bennem rímed, mire nekem ragott tennem, oly nehéz a hétköznap mérlegén billegve libbenni verset felé. Bár értené, ki legalább csak felét emelte le még ez évtelén. Ha kinézek a napba fáradtan, versem ott marad, ahol nyugtalan lakik a csend, de talán megmarad az őszben szétcincált papírfalam. Voltam kiköpött betűk, zsebre gyűrt fodrában a hamisan pislogó vörös róka, kiköpött olyan, mint mikor a lerágott kor porcaimon lógva próbált hab csókkal befedni egyszer. De csókolom, én többé nem játszom ezzel, mert hiába birtokom a kiírtott tudat, ha arcomon a pír nem látja át a piszkot, mint 10 firkász kritikáján át kínlódva kihat mindenkire, ki valaha távolról intve itt hagyott egyszer, mikor épp nem tetszett, vagy túl egyszerű volt a rendszer. Szemtelen szlenged ezután, ha kell, ezerszer szebben festem le a szóval, hogy egyszer. Pont annyiszor, ahány te este te vers lábaim közé fekszel. Péter a smogos városban ügyelni indul, bár a februári fagyban a kis piros Suzuki is nehezebben dúl. A rádióban most mondták, hogy február van megint, elfelejtettem, döbben rá, ma este is balé lesz, és legint. Pedig 2 évvel ezelőtt, mikor Cupido lenyilaszta őket, azt hitte, hogy semmi nem fog számítani többet, csak hogy ők ketten együtt, no meg persze örökre, de most már erre is keserűen gondol, és körülre. Előre nem léptem. Mégis jobbnak tartom magam, talán arrogáns is lettem. Hogy ez lenne a jó, akkor ez a hanyatlás bennem. Alkoholba folyton bánatom, papírra vetem. Tinta a vérem, véres a kezem. Persze, hiszen már írni sincs kedvem. Minden fejben dől el, és e szerint élem. Minden percem, mert ettől lesz majd minden momentum. Hogy én lettem a kolosszum. Behódolsz? Nem, hisz nem vagy más. Csak útszélén eltaposott oposszum. Kiszáradó hullád, olyan, mint az esés. Eső cseppekből áll össze, de a montáshoz kevés. Ehhez te is kell, ezt értsd már meg, ez hanyatlás! Tinta is a papír, tiszta, mint a szakír, vagy a szatír, de gondolataiban ő is csak fakír. Még mindig kispárnámra hajtom fejem, puha, de kényelmetlen. Tiszteletem minden egyes költőnek és MC-nek, azért, mert hernyó módjára másznak fel és rosszán íznek. Nem adnak hangot, de én maradok örökre. Kacsamama módjára megyek majd a körökre. Kölyökre hátra nézek, még mind követ, de rám emeli az összes rohadt követ. Miért vagyok én még mindig a kispárnámon? Hagyjuk már, kacsa sültet eszek, de nem látom. Hol van az eredménye? Magamat eltemetem. Mozgok, mint a hernyó, de már nem a leveleken. Most újra futni kész rossz. Nem tudtad megőrizni ünneplő ruhádat. Pedig hogy féltél? Anyád félreérti első rúgásait, és elvetél. Szeretőt hajáról csorgott az őszinél. A
kopott festék megnyújtotta arcát, mentegetőzése, üres makogás. Most újra futni készülsz, lenni, nem lenni köztileg egész vágát. Itt nem égen. Szerintem kelj fel, ne vergődj ott némán. Beszélj, csodálj, szeress, ölej, majd rájössz, értelmes a szívzeleg. De szóljon neked most Marley, Chester Bennington vagy Skrillex, mert amíg izegsz, mozgásban vagy. Mutasd a vesét, a léped, a májad, inkább nem utasd. Rohadtul nem vagyok kíváncsi arra, milyen penetráns dögszagú vagy belülről. Téged a szeretet öl, engem táplál. Nem, nem érted, ez most nem az a móta, az különben is Zsóka reszortja, de talán pont ő is leszarja, hogy kinek hiszed magad. Kinek hiszed magad? Itt őszített bomba. Két könyvelési tétel közt egy kis levegővétel. Kösz, jól vagyok. Vagy a hangulatom? Néz ki az ablakon. Komor egy november. Komor, mocskos és őszinte. Ősz int, s te elhiszed, hogy a szíved szív. Mert rád zúdítja a hangulatát, azt a lelkised, hogy párban is magányos vagy, és egyedül meg egyenesen depresszió közeli állapotok uralkodnak. Az illető lehetne akár nő, vagy nem. Lehetne akár fiatal, vagy nem. Lehetnél akár boldog is, vagy nem? Engem emlegetnek egy új szálon, az élet fonalán. Most a remény a társam. Ennek folytatása lesz-e? Hát persze. Itt Veszprémben a Slam Poetry kerül megrendezésre. Magyarosított nevén az odalökött költészet. Tulajdonképpen ezen az estén bárki részt vehet, a korosztály is elég vegyes, bár most mondjuk így a háttérben csak fiatalokat lehet látni. Ott van az ember, megír egy verset, és eddig a fióknak tartogatta, azt hozzánk elhosszantja, előadhatja. A Slam Poetry az egy olyan műfaj, ami pont arról híres, hogy szóban él. Tehát nem a füzetbe írjuk csak, és ez nem csak egy egyszerű versfelolvasás, hanem bármilyen eszközt lehet használni. Esztétika. Na de mi a mentségem arra, hogyha ő itt van? Valóban mindig itt van. A képbe a telefonom kijelzőjén folyamatosan mosolyog rám, megvillan. Mint hogy bennem felforr a férfi vér és feszül a nadrág, titkait megőrzöm, hogy megcsalnám őt soha. Hogy mi vagyunk a lámpafény, izzunk, bennünk a cekászhuzal ég. Poharamba fényt csapos szűr, reális, inni minden szót, amit a magyar ember ír, ki CD-re, ki WC-re viszi az irodalmat kotlani. Letaglóz, nyűgöz, elvarázsoló morzsolódás, fizikai leépülés, lelki felbojdulás, bolondos kalapálózás. Zavaró egyszerűsége a vénsége, egy személy végtelensége, a mélysége, a szellemisége, a büszkesége. Elhessen minden, hogy szabadon érezhessen. Nincsenek falak, csak titokkamrák. Kérdőjeles buborékok hermetikusan zárják. Minden kérdés lappangóját, önmagamban elültetett magját, elmélyíti a tiszta vakság aszpirin dúspirálja. Széthúzódó válaszok margója, betelhetetlen, etethetetlen. Nem értek semmit a környezetemben, egy jellé ellettem, talán eljellemtelenedtem. Nem elég kirágódni saját korlátaim alól, e küzdelem nem egy személyes, rejteget egy másik szívet a faló. Felfal ő, fél fal takar, remélem férfi takar. Végtelen hosszú és száraz tó Dakar, harcok árán kiüresedő ugar, némán koordináló iránytű sugal, feladhatatlan feladat érzelmeket beval. Erőm mégis véges,
türelmem kifogyóban. Ledermedten konyulok, mint kifli a fagyasztóban. Ritmusunk megváltozott, ha nem is egyszerre, de lépünk. Az utak kereszteződnek, és ha koccanunk talán, leszakad a lépünk. A 23. sort is elhúzom. Emlékszem, milyen voltam fiatalon. Dőltek belőlem a rémes rímek, taszítottak a krémesek és vonzottak a hímek. Toldam alatt játszótér volt a papír, vásznamat megfestette a rózsapír. Négyzetes függvényt integráltam, még a térdom repiát is kámban láttam. Fejem tele volt álmokkal, fülem harsogott a dallamoktól. Rendnek néztem a káoszt, gúnyos fricskának a pátoszt. A sötétben féltem és képeket láttam, kávéval keltem és kávéval háltam. Én megtettem, ha megtehettem volna, ha a földi magyaró nem lett volna leszólva. Szeretem azt hinni, hogy néha valaki kedvel, nem pedig csak tettetni, hogy álmodom nyitott szemmel. Szeretnék elutazni messzi tájakra, ahol feltelepedhetnék magas falakra, és beláthatnám az egész világot. Csak ne kellene úgy tennem, hogy csodaszik álmat látok. Néha minden összedől, a világ remeg, lehull az összes elhagyott kő, és senki nem szedi fel őket. Kereszt elő kilőve, háló feszül belőle, szív a zsarnok, szorul, húrokat penget az a csarnok, áttömlik keresztül kasul. Percek, hagyj még egy percet, élni akkor jó, ha minden szabad, ehhez legyen még egy szabad. Odaért, ahol élt, odaadással, teljes szívvel, vérző sebbel, sebben lobbal, utolsó dobban. Éreztelem hát, tam-tam dobbal. Együttemre veli a perceket, ki látott még ilyen herceget? Herc és szív, most már elég, szemmel nem is látok beléd, működik a szivattyú. Feszítve kereste az utolsó hat tyúk, szív, ha megáll, bassz. Egy remegő ember játszik, aki éppen nevet. Befordul, aztán kifordul, egy csöndes kutyán hirtelen rámordul, pedig egyiküknek sincs semmi oka semmire. Ejzéj már, azért nem rossz ennyire. Fúj a szél, padon ücsörög egy furcsa fazon, ott már rozogat, nem értem miért ücsörög pont azon. Hideg van, már sötétedik. Az ég kék bársonya gyorsan feketedik. Csak egy-két részeg vármázása, egy-két kutya ugatása hallatszik. Az úton néha elmegy egy-két autó. Rossz dolog a fagyhalál. Szörnyű ez a hideg. Unalom perzsi körül ketté osztott gondolat a gondokkal teli gondok személyisége szarra unja magát szénészedett szomorú szünetében, mert otthon korbolják hőstett nélküli hősünket lelkiismeretes retteiért. Ó, a faszos gondolkozás az álmok, de a képzelet néha álmok, avalál pohárnok, hisz az alkoholt is pohárba önti. Nem fog a tollam. Fél kilenckor kezdődik a barátok köz? Hát ez még meg lesz konstruálva. Dobog a szív. Írjátok már ki, bazd meg! Már megint nem vett a kurva! Lekéstem! Nem megyek sehova! Nem érdekel, hogy mit mondasz? Írjál már! Zavar! Zavar! A szív! A szív! Egyet még dobog, aztán elbukok. S megáll a szív.